mi tüntette el az előző emberiséget? Nagyon egyszerű, az előző emberiséget az özönvíz tüntette el. És na ezt még sohasem olvastátok, sohasem hallottátok senkitől, amit most fogok mondani az özönvízzel kapcsolatban. Az özönvízzel kapcsolatban feltételezések vannak. Az özönvíz nagyon egyszerűen működött. Tudod, hogy működött? Az özönvíz úgy működött, hogy ugyanazt csinálta az előző emberiség, csak már fokozottabb formában, mint mi, hogy felélte a fákat. De ugye a párolgás az nem szűnt meg, a párolgás nőtt. Mivel melegedett ugyanúgy a bolygó, mint most, a párolgás nagyobb lett. De nem tudott kicsapódni a pára, mert a fákat ugyanazt csinálták a fákkal, mint amit most csinálnak, felhasználták. És egyszerűen annyi páratartalom gyűrt össze a légtérbe, hogy leszakadt a pára, érted? A víz. Szó szerint. És az egész bolygót elöntötte a víz. Hát most úgy tűnik, mintha ugyanezt akarná a hatalom. Tehát ahol hatalom van, nem korlátozzák a fáknak a kitermelését, és nem kötelezik az embereket arra, hogy ültessenek fát. Sőt, ugye a túlélés mindennél fontosabb, olyan állatokat tartanak, ami lelegeli a kicseperedett fákat, ami a földből kinőtt, lelegeli. Ugye, mert a kecske, a juh, az mit érdekli az, hogy az egy fa? Úgy lelegeli, mint a pinty. És ezért, ha megnézed azokon a területeken, hogy kezdődött ugye az, hogy kivágták a fákat, utána a fa az nőne újból, de hát valamit enni kell, akkor mit csináltak? Állattartással kezdtek foglalkozni, ugye előtte ott erdőművelés volt, utána mivel már erdő nem lett, erdőből nem tudtak élelmiszert összeszedni, ezért mit csináltak? Ugye állatokat elkezdtek tartani, hogy ne halljanak éhen, és ugye mi történt? Az állatok mindent lelegeltek, nem hagyták kinőni a fákat, és gyakorlatilag a terület onnantól kezdve elkezdett félsivatagosodni, majd elkezdett sivatagosodni. Ha megnézed a félsivatagokat, ahol állattartással foglalkoznak, ez van, nincs egy fa se. Miért? Mert az állatok minden kezdeményezést lelegelnek. És az lehet teve, vagy lehet, mondtam én ott Mongólia környékén, vagy lehet éppen, mit tudom én mondjuk, juh, vagy kecske, vagy éppen szarvasmarha, tök mindegy, annak mindegy, csak zöld legyen, azt tegye. És ugye a kecske meg a juh az úgy lelegeli, hogy a fűnyíród nem vágja le annyira a füvet, mint ahogy a kecske meg a juh lelegeli, mert a tehén még annyira nem is, mint a kecske meg a juh. És gyakorlatilag ezzel, hogy nincs ez odafigyelve, nincs szabályozás, nincs gondolkodás, nincs következményfelmérés, nincs. Afelé haladunk, hogy szépen írtják a fákat, írtják a növényzeteket, és ha nincsenek fák, akkor nagy baj, mert ugye ott azon a területen akkor nem csapódik ki a pára, de tök logikus, hogyha az egész bolygó elkezd elsivatagosodni, akkor hol fog kicsapódni a pára? Nem tud kicsapódni. Egyszer csak párolog, óriási hőmérséklet, érted? Sokkal nagyobb, mint most. Párolog, és egyszer csak fogja, és rászakad az egész bolygóra a víz, a pára. És akkor így feltételezgettek dolgokat, hogy mit tudom én, honnan jött a pára, a földből, föltörtek a vizek, és az jött vissza, meg ilyen baromságokat kitaláltak. Hogy egyszerű az egész, ehhez csak az kell, hogy az emberiség azt csinálja, hogy írtsa ki a fákat. És itt előbb-utóbb, minél gyorsabban kiírtja, annál hamarabb lesz ezen a bolygón özönvíz. Világos voltam?
és ez sima, ha végig gondolod, tiszta fizika. Világos ez? Semmi más, tiszta fizika. Tehát végtelenségig a pára nem marad fönn a levegőbe. Egyszer csak fogja és leszakad, és abból lesznek majd olyan felhőszakadások, ami az egész bolygót elborítja és elmos mindent. Érted? Jó, tehát csak azért mondom, hogy mintha ezen a bolygón szándékosan csinálnának ilyen dolgokat, és hát nem ilyen baromságokat kell csinálni, hogy csökkentsük a szénmonoxidot meg a széndioxidot, érted? Eleve ott kezdődik, hogy a növények a szénmonoxid dúsabb levegőben, vagy a széndioxiddal dúsabb levegőben, tudod mit csinál? Gyorsabban nő. Minden növény. Miért? Mert ezt se tanulták fizikából, fotoszintetizál, ami azt jelenti, hogy kivonja a széndioxidot, mivel szén alapú növényekről van szó, kivonja a széndioxidot, abból kivonja a szenet, mert szénre van szüksége, és felszabadítja az oxigént. Nem tanultak fizikát? Fizikából is 5-ös voltam általános iskolában, tehát érdekeltek az ilyen dolgok. Szóval a lényeg az, nem lettem fizikus, mert nem is akartam volna fizikus lenni, de ezt tanultuk annak idején általános iskolában, érted? Az, hogy mit tanultunk középiskolában, az nem nagyon tudom, mert ez mind az általános iskolai tanulmányom, amiket elmondtam, mert a középiskola annyira nem maradt meg, mert nem voltak olyan jó tanáraim, mint általános iskolában, és ezáltal ezek a középiskolai tanulmányok már mellékesek voltak. Szóval lényeg az, hogy gondold végig, hogy egy olyan világban élünk, ahol ilyen egyszerű dolgokat mintha nem is ismerünk, mintha nem is lennének itt fizikusok ezen a bolygón, érted? Mintha nem is lenne olyan jellegű szabályozás, ami tényleg a jövőt vinné előre, hanem olyan jellegű szabályozások vannak, aminek az ég adta világon semmi értelme. Tehát most a széndioxid kibocsátást vagy a szénmonoxid kibocsátást szabályozni, az azt jelenti, hogy avval a növényvilágot teszik tönkre. Hát ugye minden növény szén alapú, és minden növénynek akkor tud fejlődni, hogyha szenet tud kivonni a széndioxidból, és ha szenet vont ki a széndioxidból meg a szénmonoxidból, akkor mi lesz belőle? Ugye mi a szénmonoxid? Az ugye CO, a széndioxid meg CO2, így van. Tehát ami azt jelenti, hogy ugyanúgy a szénmonoxidból, ugyanúgy a széndioxidból a növény kivonja a szenet, hogy növekedjen, és felszabadítja az oxigént. Érted? És meg van állapítva, ez tény, bizonyos kutatók megállapították a jégrétegek tanulmányozásával a déli sarkon, tanulmányozták, lefúrtak mit tudom én, milyen mélyre, és megállapították, hogy abban az időszakban, amikor nagyobb volt a széndioxid mennyiség, akkor a Földön a növények azok sokkal gyorsabban növekedtek. És akkor meg akarják akadályozni a növények növekedését. Szó szerint, képzeljétek el, mintha agyalágyult emberek lennének a Föld vezetői, komolyan mondom. Szó szerint. Pedig ez tiszta fizika. Tiszta fizika. Úgyhogy mondom, most elmondtam nektek, hogy történt az előző vízözön, amiről én konkrét tényeket mondtam el, hogy így történt, érted? És csak ilyen különböző feltételezések vannak ezekkel a vízözönökkel kapcsolatosan. Tehát egy bolygószintű vízözönt úgy lehet létrehozni, hogy ki kell szárítani a bolygót, mármint úgy értve, hogy a növényzetet, érted? Ki kell szárítani a növényzetet, meg kell szüntetni a növényzetet, vagy nagyon minimálisra le kell csökkenteni, ezáltal megnő a párolgás, mert megnőtt a bolygó hőmérséklete, és egyszer csak olyan mennyiségű víz
pára lesz odafönt, hogy leszakad, érted? Tehát nem elkezd esni az eső, hanem maga a hatalmas pára mennyiség az szó szerint rászakad a bolygóra és megtörténik a vízözön.